Azt mondta egyszer valaki, úgy mondják, hogy egy görög bölcs, adj egy szilárd pontot, s kifordítom sarkaiból a világot. Én megtaláltam azt a pontot, legalábbis önmagam számára. Ez a föld az, amelyen élünk. Folyók és patakok, hegycsúcsok és zöldellő rétek, s mi magyarok, akik itt élünk a Kárpát-medencében. Hogy szép-e a mi hazánk, szebb-e, mint másoké? Nem tudom, nem is érdekel. Jobb-e a földje, gazdagabb-e a belseje? Nem tudom, nem is keresem. Hogy fegyverekkel hódítottuk, vagy munkával szereztük, beköltöztünk, vagy a földből nőttünk ki, mindegyike igaz lehet. Vérünkkel öntöztük, őseink vére védte, őrizte, harcolt érte a szabadság szellemében. Hol volt, hol nem volt, de igaz volt. Élt valahol a távoli napkeleten egy csodálatos madár. Fényesebb volt, mint a nap, ragyogóbb a szivárványnál. Szebb, mint a legszebb drága kő. Mert az ember örök vágyából született. Apja a szabadság. Anyja a boldogság. Amerre a tűzmadár szállt, felszakadoztak az álom nehéz felhők. Kisütött a nap, szivárvány tündökölt az égen. A szenvedők kínja megenyhült, az elnyomottak kiegyenesítették gerincüket. A megfáradtak új erőre kaptak. A nincstelenek keze ökölbe szorult. Szállt a madár, szállt napkeletről napnyugatra. És az emberek hite megerősödött, ereje megsokszorozódott. De eljött az este, és a tűzmadár szárnya elfáradt. Feje a mellére bukott, szivárvány tollai megfakultak. Elhagyta az ereje, mert minden erejét az embereknek adta. Mire az első csillagok megjelentek az égen, és felkelt a hold, a csodálatos madár halott volt. Elemésztette a tűz, amivel az embereket táplálta. De alig, hogy a nap első sugarai elűzték a sötétséget, a tűzmadár újra ér. És csodák csodája, még ragyogóbb volt, még szebb, még gyönyörűbb. És az emberek egyre jobban vágták. Így volt ez az idők kezdetétől. Így van mind a mai napig, és így lesz a világ végezetéig. A tűzmadárnak minden nap el kell pusztulnia, hogy másnapra újra megszülethessen. És ha már nem lesz többé gazdag és szegény, elnyomó és elnyomott, és nem úgy lesz, hogy az egyik ember túlságosan jól lakik, a másik pedig éhezik. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor, és csak is akkor lesz majd a földön emberhez méltó élet, szabadság, boldogság. De a tűzmadár akkor is itt számolt felett. És akkor is minden nap elpusztul, hogy holnap még gyönyörűbben újjászületessen. Áldasség a neve. Forradalom. 166 évvel ezelőtt Magyarország felett idegen hatalom uralkodott. A magyar nép keservesen élt. Éjjel-nappal dolgozott, mégis nyomorgott. Amit megtermelt, elvették tőle.
rabságban élt saját hazájában. Nyomorúság az életem, a sokat ott fizetem. Nincs ki segítsen, ki bajomat enyhítse. A sok földesúr csak a lábát lógatja, mégis van zsíros falatja. Nekem a sok kapálástól feltörik a tenyerem, mégis alig van kenyerem. Sok idegen vészéval miatt alig marad élelmünk, pedig sok mindent elrejtünk, amit megtermelünk. Fázunk és éhezünk, átlőve oldalunk, részünk minden nyomor. Táncra lányok körbe-körbe, nóta szóval hadd feledjük el bajunkat. Tettre ifjak, tettre végre, verjük le a lakatot! Verjük le a lakatot! Verjük le a lakatot! Verjük le a lakatot! Magyar történet múzsája, vésőt soká nyugodott, vedd föl azt, s örök tábládra, vésd föl ezt a nagy napot! Nagyapáink és apáink, míg egy század elhalad, nem tevének annyit, mint mi, 24 óra alatt. Ott áll majd a krónikákban, nevettes ti ifjúság, a hon halálórában benned lelte orvosát. Tetre ifjak, tetre végre, verjük le a lakatot, mit sajtunkra, ez szentségre, istentelen kéz rakott. Föl a szabadság nevében, festnek el szent ifjai, s lelkesülés szendőhében rohantunk hódítani. Kiállott volna ellen, ezren és ezren valánk, minden arcon, minden szemben rettenetes volt talán. Egy kiáltás, egy mennydörgés, volt az ezrek hangja, oda tört a sajtóhoz, és zárját lepattintotta. S fölmennénk az ős Budába, fölrepültünk, mint sasok, s termünktől a vénheg lába majdnem összeroskodott. S a rabírót oly örömmel, s diadallal hoztuk el, aminőtt ez az öreg hely Mátyás alatt ünnepelt. Magyar történet muzsája, vésd ezeket követre, az utalvilág tudtára, ott tanáljon örökre. Tódul a nép, árad a nép, Petőfi a vezére, áll a lépcsőn Petőfi, és bátor hangja betölti az egész teret. Talpra magyar, zúg a tömeg. Talpra magyar! Hangjuk betölti az egész hazát,
szól Petőfi, esküszünk, zúg az ország. Esküszünk! Földön is harag, az égen is harag, kifolyt piros vér és piros napsugarak.
A lemenői nap oly vad bíborban ragyog, előre katonák, előre magyarok. Előre katonák, előre magyarok! Komoly felhők közül bámul reánk a nap, rettentő szuronyok füstben csillámlanak. A sűrű lomha füst sötéten gomolyog, előre katonák, előre magyarok. Előre katonák, előre magyarok! Ropog, hosszan ropog, csatárok fegyvere, ágyuk bömbölnek, hogy reng a világ bele. Te ég, te föld, talán most összeomlottok? Előre katonák, előre magyarok! Előre katonák, előre magyarok! Szilaj lelkesedés, foly bennem, mint tűzár, a vérszag és a füst megrészegíte már. Előre rontok én, ha élek, ha halok, utánam katonák, utánam magyarok! Utánam katonák, utánam magyarok! Négy nap dörgött az ágyú, Vizakna s Déva közt. Ott minden talpalatnyi földet vér öntözött. Fehér volt a világ, szép fehér hó este be. Úgy omlott a piros vér, a fehér hóra lett. Négy hosszú nap csatáztunk, rettentő vadcsatát, minőtt a messzelátó nap csak nagy néha lát. Mindent megtettünk, amit kívánt a becsület. Tizannyi volt az ellen, győznünk nem lehetett. Szerencse és az Isten tőlük elpártola. Egy pártfogó maradt csak velünk, ez benn vala. Hagyjátok el azt a piros-fehér-zöld színt. Más szín illeti most a magyar nemzetet. Vessük zászlónkat fekete-pirosra, mert gyász és vér lesz a magyar nép sorsa. Mert gyász és vér lesz a magyar nép sorsa. Az utolsó nagy ütközet azonban elmaradt. A sokszoros túlerővel szemben Görgei nem vette fel a harcot, hanem Világosnál fegyverletételre kényszerült. Ezzel a megrendítő eseménnyel ért véget 1849. augusztus 13-án a magyar szabadságharc. Kossuth barátai unszolására vérző szívvel külföldre emigrált. A börtönök megteltek honvédtisztekkel, képviselőkkel, kormánybiztosokkal, papokkal, önkéntes katonákkal. Aradon október 6-án 13 magyar tábornokot végeztek ki. Lázár Vilmos főtiszt, ezredes. Dezsőfi Arisztid tábornok. Kis Ernő tábornok. Schweider József tábornok. Lovag Pöltenberg Ernő tábornok. Török Ignác tábornok. Lachner György tábornok. Knézik Károly tábornok. Nagy Sándor József tábornok. Gróf Leiningen Westerburg Károly tábornok. Aulik Lajos tábornok. Damjanics János tábornok. Gróf Vécsei Károly tábornok. Thank you.
borulnak unokáink, leborulnak és áldó imádság mellett mondják el szent neveit.